A házasság hete alkalmával Pár Julcsival és férjével, Bognár Andrással beszélgetünk értékekről, örökségről, családról, és persze a házasságról. Manapság nagyon sokan szokták azt mondani, hogy a házasság csak egy papír. Szerintetek milyen értéket ad egyébként a házasság egy párkapcsolathoz? Nektek mi a tapasztalatotok, és hány éve is vagytok házasok? Hú, a számokkal mindig bajban vagyunk, de én vissza szoktam számolni, 9 éve vagyunk házasok. És olyan elképesztő nagy filozófiát én nem teszek a dolgok mögé, de az, hogy az összetartozás élményünket, hogy egy egységben való gondolkodásmódunkat nagyon erősen aláhúzza, meg ad egy keretet a működésünknek, az most lehet, hogy látszólag ez egy praktikus megközelítés, de rengeteg olyan lelki vonatkozása is van, ami visszahat a mindennapi működésünkre, hogy mi egy egység vagyunk, mi együtt tudunk létrehozni valamit, egy családot mozgatni, a gyerekeinknek egy teljes értékű csomagot adni érzelmileg, tapasztalatilag. Nekem ilyen dolgok jutnak eszembe. Nekem is nagyon hasonlók, és tök jó, hogy mondtad a családot, mert nekem a házassághoz alapvetően én az a típus vagyok, akinek így egyből kapcsolódik a család. Tehát nekem úgy teljes számomra a is. házasság, hogy családként vagyunk. Nekem egy magabiztosságot ad első pillanattól kezdve. Én azért hordom a jegygyűrűmet is, az is emlékszem, hogy amikor összeházasodtunk, ugye felhúztuk egymás ujjára a jegygyűrűt, és első pillanattól kezdve én szívesen és büszkén hordom. Én nem is bírok más gyűrűt hordani például, pedig szeretem az ékszereket, de valahogy a gyűrű az azt jelenti, hogy mi összetartozunk. És nektek talán erre az egységre, biztonságra különösképpen is szükségetek van, hiszen együtt dolgoztok is, ami nyilván valahol egy nehezített terep is így a házasságot illetően. Mitől működhet jól szerintetek egy házasság? Mi az, ami a mozgatórugója, ami előrébb viszi, és ami segíthet nehezebb időkben is? Hát erre tudnánk egy kompakt választ adni, akkor biztos kevesebb szarkaláb lenne a szemünk mellett, de közben meg valahol szerintem ez a nyitja, hogy dolgozni, és hogyha van egy konfliktus, akkor ezt megoldani a problémákon közösen, átvinni magunkat, átsegíteni egymást a mélypontokon, felsegíteni a másikat a magaslatokra. Tehát az, hogy nem egyedül kell minden helyzettel megküzdeni, hanem ott van a másik, és maga az, hogy együtt képesek vagyunk tulajdonképpen bármire, mert szerintem pont most, hogyha egy a kapcsolatunkat nézzük, akkor most már picit nagyobbak a gyerekeink, ugye 9 és 7 évesek, és azért most már úgy túl vagyunk a nagy kihívásoknak a nehezén, legalábbis most lehet, hogy egy ilyen látencia időszak indul, aztán majd jön a kamaszkor, ami az újabb próbatétel, de hogy ha ebben így szeretetben, odafigyelésben és így minőségében együtt tudtunk maradni, akkor azt gondolom, hogy ez például egy megoldás arra, hogy mi a jó házasság titka, az, hogy figyelünk egymásra, és próbálunk egymásra reagálni és rezonálni. De nem tudom, neked van valami receptúrát? Viszonylag ösztönösen vagyunk. Lehet, tudja, csak ha most elárulja, akkor... Lehet. Nem, hát 2 ember kell hozzá. Alapvetően én úgy gondolom, hogy az ember úgy választ, természetesen szerelemből indul egy kapcsolat. Igen. De amikor már komolyodik a kapcsolat, akkor az ember úgy gondolom, hogy saját értékrendjei alapján választ. Egyszer elmentem egy lagziba, és én így, ez volt a gondolatom, hogy az alapvető nagy dolgokba egyezzem majd a párom velem. És akkor az örömapa azt mondta a fiataloknak, hogy arra figyeljetek, hogy a hétköznapokban a
kis apróságokra figyeljetek, és akkor nem értettem ezt, hogy ezt miért mondja, hogy ez miért fontos. És most már értem, szóval most már így igen, úgy gondolom, hogy a hétköznapokban kis apróságokra odafigyel az ember, figyelmes a másikkal, észreveszi, hogy mibe tud segíteni a másiknak, az nagyon sokat hozzátesz. És nyilván szerintem ilyenkor az is számít, hogy egy csapatról beszélünk. Tehát, hogyha töltöd, ha figyelsz a másikra, azzal lényegében azt a biztonságos bázist töltöd, amiben te is működsz, meg te is, és a gyerekek is jól érezhetik magukat. Igen. És mi az, ami nyilván, hogy ti is már nagyon régóta együtt vagytok, mit fogalmaznátok meg, hogy mi az, ami nehezebb időkben tud segíteni, vagy olyankor, amikor kicsit terheltebb a család, akár itt említetted, Júlcsi, hogy ugye most már nagyobbak a gyerekek, sokan ki szokták emelni, hogy a kisgyerekes kor az egy ilyen időszak, az egy nagy ami kihívás, kihívásokkal teli. Én hirtelen a bizalmat mondanám. Na, én meg az őszinteséget mondtam volna, hogy ami szerintem elég eltörő. Ez soha ne kérdőjeleződjön meg. Igen, mert az ember döntött valami mellett, és ezt így végig kell csinálni. Tehát itt már nincs kérdés, nincsen visszatáncolás. Igen, meg az, hogyha mi ketten egy bizalmi kapcsolódásban vagyunk, az megalapozza azt, hogy a gyerekeink is bizalomban fognak nem csak irányunkba, hanem a világ irányába lenni. Tehát én ezekben látok ilyen hosszabb távú társadalmi perspektívákat is, hogy miért fontos az, hogy a mi kettőnk egysége az jól tudjon működni. Az, hogy őszinték vagyunk egymással, az nem mindig egy egyszerű dolog, mert az őszinteségnek van egy fájdalmas része is. Én mindig ezt szoktam mondani, hogy amiben nekem például Andris az egyik legnagyobb tanítóm, ez a fajta transzparencia, amit ő tud képviselni az élet minden területén. Én sokkal idealistább vagyok, sokkal jobban szeretem kiszínezni a dolgokat, a kis pozitív irányba terelni, és ő valahogy mindig ad egy ilyen reális medret az életünknek. Alapvetően ez egy nő és egy férfi. Igen, ezért mosolyogtam, mert ezzel én is tudok azonosulni. Lehet, igen. Valószínűleg ez is benne van. Nekünk, nyilván számít. Igen, azt kell mondjam, hogy nekünk ez könnyedség, vagy nem is könnyedség. Mi ezt könnyen hozzuk, mert tehát a szüleinktől nagyon hasonló dolgokat kaptunk, nagyon hasonló értékrendben nőttünk fel. Hasonló családban? Hasonló család, felállásban, hasonló gondolkodásban, persze, de akár nagyszülőkig felmenően. Abszolút, tehát a család az mindig is egy nagy érték volt a családunk generációiban, tehát szerintem ritka az az eset, ahol tényleg nem nagyon van így válás vagy különélés a igen, hogyha azt nézzük, igen, nagyszülőkig, tehát igen, nem volt válás. Így van, tehát a mi szüleink is mind a két szülőpáros egy nagyon izgalmas, de mély párkapcsolatban élnek. Tehát, hogy úgy látjuk azt a mintázatot magunk előtt, hogy bármilyen helyzetet vagy feladatot is gurít az élet a páros elé, azt meg kell oldani, mert igen, ezért mondtam, hogy nekünk könnyű, nem könnyű, de mert kapunk egy ilyen mintát. Tehát mi ebben szocializálódtunk bele. Ez nagyon sokat számít, mert szerintem nagyon ritka, hogy hasonló családi háttérrel rendelkező pár kerül össze. Igen. És azért ez sokat tud jelenteni. Ezt gondolom éreztétek már az összecsiszolódásnál is, meg úgy abszolút, tényleg, meg abban a támogató közegben, amiben mondjuk a gyerekeinket is neveljük. De valóban, tehát, hogy nekem ez a mintám, hogy a szüleim tüzön vízen keresztül fogják egymást, kezét, és segítik egymást, akkor az olyan alapvető, hogy én is valahol ezt szeretném meg, nyilván ez nekem egy jó élmény, tehát nyilván ezt szeretném én is megvalósítani az életemben. De például ez egy nagyon izgalmas dolog, hogyha már így beszélünk meg az, hogy mennyit dolgozunk együtt. Nekem a szüleim együtt dolgoznak, és látjuk azt
azt a helyzetet is, hogy azért, amikor az ember így lassan 40 éve házasok, azért úgy bele is tud nehezedni bizonyos működésekbe. És nekünk ez egy új kihívás, hogy együtt alkotóként, párkapcsolatként is jelen vagyunk a munka folyamatainkban, hogy hogyan óvjuk meg a párkapcsolatunkat, és hogyan óvjuk meg a munkánkat is. Tehát ez a zsilipelés, ez nem egy egyszerű dolog. Ez egy nagy kihívás. Most tanulunk bele. A Jócsi ebben nőtt fel, én teljesen másban nőttem fel, nem akartam olyat választani, hogy a feleségemmel együtt dolgozzak. Ezt kaptam, Jócsiba szerettem bele, és ez egy nagy kihívás volt az elején, ezt így elfogadni. Úgy gondolom, hogy pár éve most már tehát kezdünk ebből összecsiszolódni, és majd biztos lesz olyan időszak, amikor nem fogunk együtt dolgozni, és akkor meg hiányozni. Vagy nem ennyit, igen, tehát ezt próbáljuk így lazán kezelni. De... Igen, nyilván ennek megvannak azért az előnyei is, de a nehézsége is, tehát a kihívása is, hogy ott más szerepben, más kalapban vagytok. Abszolút. És összeegyeztetni azzal, hogy tényleg ezzel a házasságon belül, meg hogy ez a házasságotokra nézve mit jelent, ez azért izgalmas dinamika. Igen, abszolút. Hogyha csak egy dolgot választhatnátok ki, mert egyébként most sok mindent említettetek, de hogyha egy dolgot ki kellene emelni, hogy mit szeretnétek így továbbadni ti a gyerekeiteknek, akár a házassággal, akár a családdal kapcsolatban, mint érték, hogy ők ezt de jó lenne, ha tovább vinnék majd a saját családjaikba, akkor mi lenne az? Nekem az egy alapvetés, hogy nincs nagyobb érték az emberi kapcsolatoknál egyébként. És lehet, hogy ez egy nagyon triviális kijelentés, de hogyha végül megnézzük az embert, hogy mi az, ami gyarapítja őt, árnyalja, építi, és a leginkább formálja, az az emberi kapcsolatoknak a és hát az édesanyánk után a következő nagyon fontos állomás a személyiségfejlődésünkben az, hogy megtaláljuk a párt, akivel a világ végéig minden eszköz és klisé mentesen elmerünk menni, és azt a bizalmi kapcsolódást kimerjük vele alakítani, hogy ne számítson más. Kiegészítenéd valamivel, Andris? Vagy? Én nagyon egyszerűen azt mondtam volna, hogy ki kell tartani a másik mellett. Tehát ezt kell, tehát hogy persze szeretetben, tehát ez ameddig őszintén működik, ez addig tud, de hogy a gyerekeknek igen, ezt szeretném, hogy ebben nőjenek fel, és ezt szeretném továbbadni. És tényleg ennek a legjobb módja az, hogyha ti is kitartotok egymás mellett, úgyhogy ezt kívánunk még nektek sok-sok boldog évet együtt, munkában, otthon, családban, a gyerekeitek közelségében is, és köszönjük, hogy itt voltatok. Köszönjük szépen.